2022. októberében találtam meg a MetaContingot, és nem sokat tépelődtem. Mondtam a kolléganőimnek, hogy na megvan az új programunk. De mondtam, hogy gyerekek, ez egy olyan friss, nekem ez annyira tetszik az egyszerűségével. Én rögtön át tudtam állítani az agyamat az ő gondolkodására. Nagyon szépek a táblái, nagyon szépek az Excelei, minden, nagyon jól le lehet kérni mindent. És tehát itt tényleg, ha jól viszed föl a nyitást, akkor nem tudnak elmenni se a vevőszállítóid, se a tárgyi eszközeid. Évvégén nem kell megnyitnom a következő évben, mert látja az előző évi kiegyenlítetlen számlákat. Nekem ez az idő, ez fantasztikus. Nekem még az is egy nagyon nagy problémám volt, hogy nagyon sokba kerültek a pluszköltségeim. És mikor itt láttam, hogy a bank, az mindegy, hogy én hány tételt könyvelek, az benne van az előfizetési díjba, azt mondtam, hogy jó, oké, akkor nekem ez kell, hiszen tudom, hogy megvan az a havi költség, amit rászánok, és mindegy, hogy 10 tételt könyvelek egy hónapban bankot, vagy 6000 tételt könyvelek egy bankot. Nagyon friss a program, nagyon könnyű vele dolgozni, jól tanulható, nem szeretném őket nagyon fényezni, de tényleg itt a segítségadás nagyon jól működik. Én most sem döntenék másképp.